Bolyongok, tekergek szüntelen, fényerdőkre éhezem, álmot látni ébredés, csodát rejtő mélyedés. Odabentről érkezem, lélekből szőtt végtelen, teremt partot, vízesést, hitet némi kétkedést. Tenyeremben ring a hold, ujjaim közt napbolyong, csillagember táplál a vér, minden titok körbeér. Szíve nő a hajnalnak, szárnyas suhog minden dalnak, patkóm érint selymes füvet, hosszú az út, míg otthon leszek.